चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौरभक्तवृंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौरभक्तवृंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौरभक्तवृंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौरभक्तवृंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौरभक्तवृंद
Hare. Jaya Goyanitai Jaya Vijay Gauranga. Goyanitai Jaya Vijay Gauranga. Jai Goyanitai Vijay Gauranga. Goyanitai Jaya Vijay Gauranga. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Jai Gurudev, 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 Jai Gurudev. Nitai Gora Haribo, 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 Gora Haribo. Shri Nitai Gora Premanandi Haribo. Srila Prabhupada Ki, Shri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki, Shri Prem Data Nityananda Prabhu Ki, Shri Prem Guru Shotam Sachinandana Gaura Hari Ki, Premanandi Hari Bol, Shri Shri Nitai Vijay Gauranga Ki, Shri Shri Radha Shamsundar Ji Ki, Gaur Premanandi Hari Bol. Graganya Gana Gocha Goloru Haram Gauranga Gura Tamagopyara Kopa Briksham Gopala Gadaratidam Yati Singha Gora Govinda Deshikavaram Satatam Namami Uttama Adama Kichuna Bachila Jachi Adile Kakola Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dariya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamara Pranare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yasyaiva Padambuja Bhakti Labhya, Prema Bidana Parama Pumata, Tasmai Jagan Mangala Mangalaya. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Madgavirapi Gopala Sri Kuryat Kripaya Jadi Tadaiva Sampaya Pidva Rishe Yustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunathabda Brajabala Bapahimam Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. So I want to thank everybody very much and the managers in the temple here for inviting us to do a little service. Szeretném mindenkinek köszönni, hogy eljöttetek, és a templom vezetőinek, hogy meghívtak, hogy végezzünk valamilyen szolgálatot. So this is our third session. Ez a harmadik rész.
In a series we're calling Sat Sishya Anveshite. Ebben a sorozatban, amit Sat Sisya Anvesitének hívunk, which indicates an internal search, ami egy belső kutatásra utal. a search in our hearts, trying to find the qualities of a bona fide disciple that we can, if we find them, hopefully we can get to keep them. Egy kutatás a saját szívünkben, hogy valójában mik az igazi hiteles tanítvány tulajdonságai, és ha megtaláljuk ezeket a tulajdonságokat, akkor megtarthatjuk őket. As we mentioned in our previous session, it's not hard to find a bona fide guru. There's millions and trillions of bona fide gurus in the spiritual world. Mint ahogy az előző részben említettem, hogy nem nehéz hiteles gurút találni, hiszen sok millió és sok trillió hiteles guru van a lelki világban. Guru mili lake sishya miliyak. But what's difficult is to find even one bona fide disciple. Hiteles guruból sok millió van, de ami nehéz, az az, hogy egy hiteles tanítványt találni. And as we mentioned previously, Srila Bhaktisiddhanta was asked once, do we have to make disciples? És ahogy említettük korábban, Bhaktisiddhanta Maharajtól egyszer megkérdezték, hogy kell, hogy legyenek tanítványaink? And he said, we don't have to make disciples, we have to become disciples. Nem kell, hogy legyenek tanítványaink, arra van szükség, hogy mi magunk váljunk tanítványokká. So in our first session, we spoke something about the necessity of accepting Guru and how to find Guru. Az első részben beszéltünk arról, hogy mennyire szükség van arra, hogy elfogadjunk Gurut, és hogy hogyan találjuk meg őt. This is from a very powerful lecture that Srila Prabhupada gave in Mumbai, in Bombay, on the 5th of October 1973, which you have in the phone. Oh. Okay. So, just reading little parts of this. Prabhupada said, one cannot become a devotee by one's personal endeavor. Az ember nem válhat baktává a saját erőfeszítése által. Just like some rascals say, what is the use of accepting a guru? Az emberek azt mondják, hogy mi haszna annak, hogy elfogadjunk egy gurút. And this is an amazing thing. This was spoken by Srila Prabhupada in 1973. And from this lecture, I think Prabhupada was seeing also into the future. He said, what is the use of accepting a guru? And then he said, of course, they've got very bad experience. In 1973, I don't think really there were so many bad experiences with Guru in ISKCON. De 73-ban nem nagyon voltak még, nem hiszem, hogy volt rossz tapasztalata valakinek az ISKCON-ban. But because some people have had some bad experience and they say, what is the use of accepting a guru? De Prabhupada itt mondja, hogy mi haszna annak, hogy gurút fogadjunk el. So then Prabhupada speaks about who is an acharya. Prabhupada speaks about who is an acharya. Prabhupada arról beszél, hogy ki az ácsája. And Krishna recommends that if you actually want to have real knowledge, then you must worship the acharya. És azt mondja, hogy a valódi tudás az az, hogy muszáj a valódi ácsáját imádnunk. This is the Vedic system. Ilyen a védikus rendszer. And it's not that if I like, I can go to a guru, and if I don't like, I can study books at home and get everything. Nem arról van szó, hogy ha szeretném, akkor elfogadhatok egy hiteles gurút, ha meg nem, akkor otthon maradhatok és otthon tanulmányozhatom a könyveket. Prabhupada categorically says no, that's not possible. Prabhupada kategorikusan azt mondja, hogy nem, ez nem lehetséges. It's a controversial point. Ez egy ellentmondásos pont. Some people today, they say that all you need to do is to read Srila Prabhupada's books and you don't need a guru. David, don't worry about it, just read the books. You don't need a guru. Dávid, ne aggódj, van, aki azt mondja manapság, hogy nincs arra szükség, hogy elfogadj egy gurút, csak olvass a Prabhupada könyveit. Prabhupada's there.
Ott van Prabhupád. But we pointed out in a previous session that in 1974 in it was Melbourne, Australia. De az egyik előző részben rámutattunk, hogy 1974-ben Melbourneben, Ausztráliában They asked Srila Prabhupada a very direct question. Srila Prabhupádtól nagyon egyenesen megkérdezték ezt. Can you become a devotee just by reading your books? Válhat-e valaki baktává csak azzal, hogy a te könyveidet olvassa? And Prabhupada twice he said, no, no. És Prabhupád kétszer azt mondta, hogy nem. He said, you have to approach a person. Meg kell közelítened egy személyt. Okay. How many of you here, if you had a bad headache and you had to go for brain surgery, Hányan vagytok itt, akik hogyha nagyon fáj a fejetek, és meg kell műteni az agyatokat, it's very expensive and maybe your medical coverage doesn't work here. Nagyon drága lehet, hogy nincs biztosításotok. But don't worry, I read 2 books on the subject and I have a pocket knife. De ne aggódjatok. Nekem van én olvastam 2 könyvet erről a témáról, és van Not only zsebkésem. did I read those 2 books, I memorized the 2 books. Nem is csak elolvastam, hanem még memorizáltam, emlékezetbe is véstem ezeket. And they were big books. És nagy könyvek voltak. How many of you here would volunteer to let me perform an operation with my pocket knife? Hányan jelentkeznétek önként, hogy elvégezhessem ezt a műtétet a zsebkésemmel? Gauranga, you don't trust me? Gauranga, nem bízol bennem? That Hoksha Prabhu, yes? No. So, what to speak of accepting Guru, understanding spiritual knowledge? Akkor nem is beszélve arról, hogy elfogadjunk egy gurút és megértsük a lelki tudást. If you think that brain surgery is something easier than understanding Bhagavad Gita, you're a fool. Hogyha azt gondolod, hogy az agyműtét az egy nehezebb dolog lenne, mint megérteni a Bhagavad Gitát, akkor ostoba vagy. Prabhupada said, if I like, I can go to a guru. If I don't like, I can study books at home and get everything. Prabhupád azt mondja, hogy ha szeretnék, akkor elfogadhatok egy gurút, ha meg nem, akkor otthon tanulmányozhatom a könyveket, és mindent megkapok. No, that's not possible. Nem, ez nem lehetséges. It's practical. Ez egy gyakorlatias dolog. If you purchase a medical book and study at home and then begin to practice, you'll be called a quack. Hogyha vásárolsz egy orvosi könyvet, és otthon tanulmányozod, és akkor gyakorolni akarsz, akkor kontárnak, kuruzslónak hívnak majd. Quack is the sound a duck makes. Ez a quack, ez a kuruzsló, ez az a hang, amit a kacsák csinálnak. Quack means someone who's not a bona fide doctor. Aki nem egy hiteles doktor. The government won't recognize you. A kormány nem fogja elismerni a helyzetedet. You won't get a practitioner's registration. Nem fognak bejegyezni, mint hiteles doktort. Unless you've passed through the medical college Hogyha nem végzed el az orvosi egyetemet, and had your medical examination, you'll not be accepted. és vizsgáztál le, akkor nem fognak elfogadni. Even if you say, I've read all the books. Még akkor sem, hogyha azt mondod, hogy de hát én minden könyvet elolvastam. Similarly, someone may say, Hasonlóképpen van, aki azt mondta, I've read Bhagavad Gita 100 times. olvastam a Bhagavad Gitát 100-szor. Prabhupada says, he might have read Bhagavad Gita 1000 times. Prabhupád azt mondja, lehet, hogy 1000-szer elolvastad a Bhagavad Gitát, But if you ask him what is Krishna, he can't say. de ha megkérdezed tőle, hogy ki Krishna, akkor nem tudja válaszolni. He won't understand a single word because he's not approached. Egy szót sem fog érteni az egészből, mert nem ment oda egy hiteles személyhez. For Srila Prabhupada goes on, he says that, therefore Vedic literature says, tat viganartam sagurum ivabika chet. Ezért a védikus írásban ez áll. Abhigachet, this word is used when the sense is you must. A vigacset azt jelenti szanszkritül, hogy muszáj oda menned valakihez. There's no excuse, you cannot learn. Nincs kifogás, nem tudsz tanulni enélkül.
So we also spoke about how to find guru. Akkor utána beszéltünk arról, hogy hogyan találunk gurut. And we read some things from Srila Bhaktisiddhanta. I'd like to share something with you from Srila Prabhupada today. És olvastunk Srila Bhaktisiddhanta Maharástól valamit erről, de most Srila Prabhupádtól szeretnék megosztani veletek This valamit. is from a conversation with the Irish poet Desmond O'Grady. Ez az ír költővel, Desmond O'Gradyvel való beszélgetésből van. And Srila Prabhupada speaks about the necessity of accepting a guru. És Srila Prabhupád annak a szükségességéről beszél, hogy el kell fogadni egy gurut. And Mr. O'Grady says, well, the problem is, how do you find such a person? És Mr. O'Grady mondja, hogy de hát az a gond, hogy találok egy ilyen személyt. And Prabhupada says, no, there's no problem. És Prabhupád mondja, nem, nincs probléma The ezzel. problem is if you are sincere. Nem ez a probléma, hanem az, hogy őszinte vagy-e. He said, God is in your heart. Isten ott van a szívedben. He's not far away. Nincs távol tőled. And Prabhupada says, if you are sincere, then God will give you a spiritual master. És Prabhupád azt mondja, ha őszinte vagy, akkor Isten küldeni fog neked egy lelki This is a tanítómestert. most important thing to understand. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezt megértsük. The society, our mission, our temples can give so many wonderful things. A közösségünk, ez a misszió, a templomaink annyi minden csodálatos dolgot tudnak nektek adni. They can teach you how to fly a plane. They can teach you? They can teach you how to fly a plane. Megtaníthatnak arra, hogy hogyan repüljél. But ultimately you have to fly it yourself. De végső soron neked magad kell a pilótának lenned. We have so many books telling you should have good association, you should accept guru. Annyi könyvünk van, amikben az van, hogy legyen jó társalásod, fogadj el egy gurút. And in our society we can teach people many valuable things. És a közösségünkben nagyon sok értékes dolgot taníthatunk az Even embereknek. practical things about hygiene and about eating. Még gyakorlatias dolgokat is a higiéniáról és az étkezésről. It's like a school. Olyan, mint egy iskola. But the purpose of a school is for the students to graduate. De az iskola célja az az, hogy kiálljuk az iskolát. And to practice what they've learned. És aztán gyakoroljuk azt, amit tanultunk ott. So out of all the things that we may learn in the school that Srila Prabhupada has given us, the most fundamental and important is how to find guru. Az összes dolog közül, amit Srila Prabhupád tanít nekünk ebben az iskolában, az az, hogy ez a legalapvetőbb, a legfontosabb, hogy hogyan találjuk meg a lelki tanítómesterünket. Prabhupada says that Krishna's in your heart. És Prabhupád azt mondja, Krishna ott van a szívedben. And he says, if God sees that you're sincere, he will give you a guru who can give you protection. Ha Isten látja, hogy őszinte vagy, akkor ad neked majd egy olyan gurut, aki meg tud védelmezni. The biggest problem I see in our society sometimes is that we as individuals see things in a very shallow, external way. A legnagyobb probléma, amit én látok a közösségünkben, az az, hogy mi, mint egyének, ilyen felületesen, sekélyesen látunk dolgokat. Sometimes people, they weren't perhaps so deep in the way they searched for guru. Lehet, hogy voltak, akik talán nem voltak olyan mélyek, amikor gurut kerestek. Oda mentek a templom prezidentjükhöz. Prabhu, I don't know. Would you tell me who's my guru? Prabhu, hát nem tudom, megmondanád, hogy ki a gurum? And while you're at it also, can you tell me who I should marry? És ha már ezt megmondod, akkor azt is mondd már meg, hogy kihez menjek férjhez. And sometimes the temple president, the leader will say, well, okay, I'll help you. És akkor a templom prezident, a vezető lehet, hogy azt mondja, hogy jó, hát segítek. And then, surprise, surprise, sometimes it doesn't work out the way that you wanted. És akkor micsoda meglepetés, nem úgy működik, mint ahogy azt remélted. And then you become angry at, not yourself, but at the temple president. És akkor nem magadra leszel dühös, hanem a templom Or even prezidentre. worse, you blame ISKCON. You blame. ISKCON. Vagy még rosszabb, az ISKCOnt ISKCON gave me hibáztatod. a fall down guru. Hogy az ISKCON ilyen
elesett gurut adott nekem, ISKCON gave me a bad wife. vagy egy rossz feleséget. Excuse me, I was at your wedding. I didn't see anybody with a gun to your head forcing you to marry. Hát már bocsánat, de ott voltam az esküvődön, nem láttam, hogy bárki is pisztollyal kényszerített volna azért arra, hogy elvegyed ezt a lányt. Or forcing you to accept someone as guru. Vagy kényszerített volna arra, hogy fogadd el ezt a személyt gurudnak. It's your choice. Ez a te választásod. Once there was a reporter for CNN. Egyszer volt egy CNN riporter, And he wanted to take some video and write some story about a big forest fire. és videót akart készíteni egy nagy erdőtűzről. So he contacted a nearby airport and reserved a plane and a pilot to take him up so he could take some video. Ezért kapcsolatba lépett a legközelebbi repülőtérrel, és leszerződtetett egy pilótát, hogy vigye fel itt az erdőtűz közelébe. He was running late, so he phoned the airport, said, just have the plane running and the pilot there, and I'll just jump on and go. Kicsit késésben volt, úgyhogy odaszólt, hogy indítsátok be a repülőt nyugodtan, jövök, csak felpattanok és megyünk. He arrived, he saw there's a plane running, he jumped in the plane. Megérkezett, látta, hogy az egyik gépnek megy a motorja, beugrott. Told the pilot, take off. Mondta a pilótának, menjünk. Take me over near the fire. Vigyél közel a tűzhöz. And after a few minutes of flying, the pilot turned to the CNN reporter. És egy pár perc repülés után a pilóta odafordult a CNN riporterhez. He asked him, why are you having me fly over the fire? Miért megyünk a tűzhöz olyan közel? The CNN reporter said, because I'm doing a story on it. Hát azért, mert erről írok. And then the pilot said, oh, you're not the flight teacher? És akkor azt mondta a pilóta, már úgy érted, hogy nem te vagy a tanító? Tehát aki tanít engem repülni? And the CNN reporter realized, oh my God, I got in the wrong plane with a student pilot. És akkor a CNN riporter megértette, hogy ops, Istenem, hát most a rossz gépbe ültem, ez egy tanuló pilóta. This is our decision. Szóval ez a mi döntésünk. Don't get on the wrong plane with a student pilot. Ne üljünk be a rossz gépbe a tanuló vezetővel. We have to be careful. Legyünk óvatosak. But we should understand this is the principle for getting guru. Értsük meg, hogy ez az elv, hogy hogyan kaphatunk gurut. Because as we discussed in our previous session, Srila Bhaktisiddhanta said that Krishna is going to test you. Prabhupada says here also. Ahogy Bhaktisiddhanta Maharaj mondta, és Prabhupád is mondja itt, hogy Krishna tesztelni fog. Now sometimes devotees have a materialistic calculation. Néha a baktáknak anyagi számításaik vannak. And in essence, they try to imitate Krishna. És gyakorlatilag próbálják utánozni Krishnát. It's Krishna's job to give you guru. Krishna dolga az, hogy gurut adjon neked. But you think sometimes, well, inside, we don't say it, but inside we think, maybe Krishna's not real. Hát nem mondjuk ki, de néha lehet, hogy azt gondoljuk, hogy jó, de Krishna ugye nem igazi. And so Krishna's not going to give David a guru. Krishna nem fog Dévnek gurut küldeni. But I can tell him who to go to. De én meg tudom neki mondani, hogy So ki. really, I'm trying to take Krishna's position. Vagyis megpróbáltam elfoglalni Krishna helyzetét. And it's nonsense. És ez ostobaság. Really, it's a kind of violence. Egyfajta erőszak valójában. You wouldn't go to someone and try to push them into accepting someone as a wife or husband, at least if you have a good brain, you wouldn't. Hát, hogyha van valami agyad, akkor nem nyomnál valakit arra, hogy egy bizonyos személyt vegyen el feleségül, vagy egy bizonyos személyhez menjen. But we do something even worse sometimes. We push someone to take initiation. De még ennél sokkal rosszabbat csinálunk néha. Nyomunk valakit, hogy fogadjon el már avatást. We're misunderstanding the basic principle of Krishna consciousness. Félreértjük ezt az alapvető elvét a Krishna tudatnak.
That David has to cry. It's his job. Dévnek sírnia kell, ez az ő dolga. According to the quality of his prayers, his sincerity. Az ő imáinak az őszintességétől függően, és az ő imáinak a minőségétől függően Krishna will send him guru. Krishna küld neki egy Maybe gurut. David will realize Adhoksha Prabhu is my guru. Lehet, hogy Dévnek meg lesz ez a megvalósítás, hogy Adhoksha Prabhu lesz a guruja. Nem tudom. That's between David and Krishna. Ez David és Krishna között van. It's very sacred. Nagyon szent dolog. And it's none of my damn business. És semmi közöm ehhez. So we should be personal. Legyünk személyesek. And the relationship between guru and disciple is a most personal relationship. És a guru és a tanítvány közötti kapcsolat a legszemélyesebb kapcsolat. We should understand the position of guru. Értsük meg a guru helyzetét. Guru is a manifestation of Krishna. This is what we want to speak about today. És ma erről fogunk beszélni, hogy guru az Krishna megnyilvánulása. How we should have faith in guru. Arról, hogy hogyan legyen hitünk guruban. Faith in him as a manifestation of Krishna. Olyan hitünk legyen, hogy ő Krishna megnyilvánulása. And this is described in many different places. És ez sok helyen le van írva. Krishna says in the 11th canto of the Bhagavatam, A Bhagavatam 11. énekében Krishna azt mondja, Acharyamam vijanayam navamanyik takaricsit, that you should know that the guru is myself. Ácsajamán Vijanayan, tudd, hogy a guru én magam vagyok, vagy nem különbözik magamtól. Everywhere I hear devotees complaining about mechanical, institutional consciousness. Mindenhol hallom, hogy bakták panaszkodnak a mechanikus, intézményes tudatról. So my suggestion is stop whining. Az én javaslatom az lenne, hogy hagyjátok abba, hogy panaszkodtok. Don't do it. Csak ne csináljátok. What do they do? Does somebody grab you and pull you into a closet and force you to become mechanical and institutional? No. Van, aki megragadna és arra kényszerítene, hogy mechanikus legyél, vagy intézményes? Nem. If someone behaves like that, don't cooperate. Hogyha valaki így viselkedik, akkor nem működjetek vele együtt. Take responsibility for your life. Hanem fogadjatok el felelősséget a saját And életetekre. understand the principles of Krishna consciousness. És értsétek meg a Krishna tudat Krishna alapelveit. sends us guru. Hogy Krishna küldi nekünk a gurut, Guru is a manifestation of Krishna. hogy guru Krishnának a megnyilvánulása. Sakshadadidvinastamasta shastra we sing every day. Minden nap énekeljük Sakshad Haritvena Samasta And we Shastra. should respect guru as much as we respect Krishna. És ugyanannyira tiszteljük a gurut, mint Krishnát. There's a beautiful verse in the 7th canto of the Bhagavatam. A Bhagavatam 7. énekében van egy gyönyörű szép vers. Chapter 15, text 26. Ez a 15. fejezet 26. verse. Yasya sakshat bhagavatitya gyana deepa prade guru matyasa di sutam tasya sarvam kunjara sochavat. The spiritual master should be considered to be directly the supreme Lord. A lelki tanítómestert közvetlenül a legfelsőbb úrnak kell tekintenünk. Because he gives transcendental knowledge for enlightenment. Mert ő az, aki transzcendentális tudást átadva a világosságot gyújt bennünk. Consequently, for one who maintains a material conception that the spiritual master is an ordinary human being, everything is frustrated, his enlightenment and his Vedic studies and knowledge are like the bathing of an elephant. Éppen ezért annak számára, aki kitart amellett az anyagi felfogás mellett, hogy a lelki tanítómester közönséges emberi lény, minden kudarccal fog végződni. Az, hogy megvilágosodást ér el, hogy tanulmányozza és ismeri a védákat, olyan csupán, mint amikor az elefánt fürdőt vesz. It doesn't mean that guru is Krishna. Tehát ez nem azt jelenti, hogy a guru Krishna maga, But the guru is Sakshad Daridvin. And all shastras describe this. hanem hogy Sakshad Haritvena, minden sásztrában ez áll.
He's Krishna's representative. Ő Krishna képviselője. And in his purport to this verse, Srila Prabhupada describes the importance of understanding Guru as a manifestation of Krishna. Srila Prabhupád az ehhez a vershez fűzött magyarázatában leírja annak a fontosságát, hogy ismerjük fel, hogy a Guru Krishna megnyilvánulása. I'd like to read you something from the Sarartha Darshani commentary of Vishwanath Chakrabarti Thakur. Vishwanath Chakrabarti Thakur Sarartha Darshani magyarázatából szeretnék, ehhez a vershez fűzött magyarázatából szeretnék olvasni valamit. If someone thinks my Gurudev is an ordinary person, ha valaki azt gondolja, hogy az én Gurudevám közönséges emberi lény, I sleep, Gurudev sleeps. Én alszom, Gurudev is alszik. I eat, Gurudev eats. Eszem, Gurudev eszik. I pass urine and stool, so does Gurudev. Én pisilek és kakilok, és a Gurudevám is. Gurudev made a mistake on a shloka. Gurudev hibát követett el a slókában. We think then he's an ordinary person. És kezdjük azt gondolni, hogy ő egy közönséges lény. If someone has that Guru Manusha Buddhi, that mentality that my Gurudev is an ordinary person, ha valakinek ez a mentalitása, hogy Gurudev egy közönséges emberi lélek, then he says sarvam eva vyartam bhavatit ataha yashyeti. Then everything that you've gotten is gone, is lost. Akkor minden, amit kaptál, az elveszik. Sakshat bhagavatiti bhagavanangsa buddhir api guru nakaryeti bhavaha. Even if you're so fortunate, you take initiation directly from Krishna himself. Még hogyha annyira szerencsés vagy, hogy te éppen magától, Krishnától kaptál avatást is. There's no bona fide guru, and then one day, Vijay Gauranga steps off the altar and says, this is your lucky day, I'll personally give you initiation. Mert arra a következtetésre jutsz, hogy nincsen hiteles lelkitanítómester, és akkor az egyik nap Vijay Gauranga lelép az oltárról, és azt mondja, hogy itt a nagy napod, most én fogok neked személyesen avatást adni. But even if you're initiated by Chaitanya Mahaprabhu directly, de még hogyha közvetlenül Chaitanya Mahaprabhutól is kapsz avatást, if you come to think, oh, he's just an ordinary person, ha valami miatt arra jutsz, hogy úgy kezdesz gondolkodni, hogy ő csak egy közönséges emberi lény, then whatever things you've gotten, akkor bármit is kaptál tőle, Marcha iti durbudis tasya shrutam bhagavan mantradikam shravana manadikam cha vyartam ityartaha. Everything becomes useless. minden haszontalan lesz. And Vishwanath says, whatever mantra that you got at the time of initiation, Vishwanath azt mondja, hogy bármilyen mantrát is kaptál avatáskor, whatever things you've learned from Shastra, bármit tanultál a sásztrából, because Shastra is something which you don't learn in a mechanical way, but it's something which comes in the heart by service to your guru. mert a sásztra az egy olyan dolog, amit nem megtanulsz ilyen anyagi módon, hanem azzal, hogy szolgálod a lelki tanítómesteredet, azzal megnyilvánul a jelentése a szívedben. Bármilyen odaadó tevékenységet végeznél is, they no longer have any value. már nincsen semmi értéke ezeknek. So I'd like to now go through quickly a few verses from the first vilas of the Hari Bhakti Vilas, which speaks about the proper behavior of a disciple. Most a Hari Bhakti Vilásznak az első vilászából szeretnék kicsit olvasni a tanítvány helyes viselkedéséről. Because we understand these principles. Krishna sends guru. Mert értjük ezeket az elveket, hogy Krishna küldi a gurut. And I should have faith that Gurudev is Krishna's representative. És legyen hitem, hogy Gurudev Krishna képviselője. I should never see Gurudev as an ordinary material person. Soha se lássam Gurudevát úgy, mint egy közönséges emberi lényt. So in the Devi Agama, Lord Shiva tells Parvati Devi, a Devi Agamában az Úr Shiva azt mondja Parvati Devinek, he speaks about some of the basic principles of disciple and guru.
tanítvány és a guru néhány alapvető elvéről beszél. Guru sayasanam yanam paduke padapittakam snadakam tatachayam langayen na kadachana. Don't ever step on your Gurudev's bed. Soha se lépjél rá a lelki tanítómestered ágyára. What to speak of sleep on your Gurudev's bed. Nem beszélve arról, hogy ott aludnál. Don't ever step on Gurudev's asan. Soha ne lépj rá az ászanájára. We should respect the shoes, the bathwater, and even the shadow of Gurudev. Tiszteljük a cipőjét, papucsát, a fürdővizét, és még az árnyékát is. Chayam langayenna kadachana. Don't step on Gurudev's shadow. Ne lépjetek Gurudev árnyékára. And sometimes I'm a little uncomfortable in the morning program. Néha én ilyen kényelmetlenül érzem magam a reggeli programom. Because depending on how the lighting is, sometimes Tulsi Devi's shadow is there, and sometimes devotees walk on it. Mert a fénytől függően Tulsi Devinek az árnyéka így kivetül, és néha bakták így keresztül mennek rajta. Okay, it's not the worst thing in the world. Tehát ez nem a legrosszabb dolog a világon. But it's not proper culture, it's not proper respect. De nem megfelelő tiszteletadás, nem megfelelő kultúra. We shouldn't step on Tulsi's shadow. Tulsi Devi árnyékára nem lenne jó rálépni. It's pronounced Tulsi, not Tulasi. We shouldn't step on Tulsi's shadow, and we shouldn't step on the shadow of Gurudev. Szóval ne lépjünk rá Tulsi Devi árnyékára és Gurudev árnyékára. And then Lord Shiva goes on to explain. És aztán az Úr Shiva tovább magyarázza. Agre patak pujam advaitam cha parityagya diksham vyakyam prabhutvam cha guru agre vivarjayat. That you shouldn't worship someone else in front of your guru. Hogy ne imádjál valaki mást a Gurudevád előtt. You shouldn't glorify someone else in front of your guru. Ne dicsőíts valaki mást Gurudev előtt. Sometimes we don't follow that so strictly. Ezt néha nem követjük olyan szigorúan. Sometimes we may glorify some other devotees in front of Gurudev, and Gurudev may get pleasure from that. Néha dicsőítünk valamilyen más baktát Gurudev előtt, mert Gurudev örömet kap ebből. But the principle is that I don't give more respect to someone else in front of my Gurudev. De az elv az az, hogy nem tisztelek valaki mást jobban, mint a Gurudevámat a Gurudevám előtt. Ramanujacharya had several Diksha gurus. One of them, his name was Gostipurna. Ramanujacharyanak volt egy pár Diksha guruja, az egyiknek az a neve, hogy Gostipurna. One day Gostipurna came to visit Ramanuja. Egy nap Gostipurna eljött meglátogatni Ramanuját. And Ramanuja was there with a number of his own disciples. És Ramanuja nak a saját tanítványai voltak ott körülötte. As soon as Ramanuja saw his Gurudev, he fell down on the ground and offered dandavats. De amint meglátta a Gurudeváját, dandavat pranámot ajánlott neki. At Ramanuja that day he was just wearing a gamsha at that time. Éppen akkor csak egy gamsában volt. And it was an extremely hot day. Egy nagyon meleg, forró nap volt. So hot you could cook chapatis on the ground. Annyira meleg volt, hogy szó szerint csapátit lehetett sütni a földön. And Ramanuja was doing dandavat pranams. És Ramanuja ugye a földön ajánlotta a hódolatát. The tradition in the Sri Sampradaya was that when the disciple offers obeisances to Guru, és a Sri Sampradájában az volt a hagyomány, hogy amikor a lelki tanítómesternek a tanítvány hódolatot ajánl, the disciple doesn't get up until the Guru gives permission. A tanítvány nem kelhet fel addig, amíg a lelki tanítómester nem adja meg az engedélyét erre. So Ramanuja is offering his dandavat pranams in front of Gostipurna. Ramanuja ott ajánlja a dandavat pranámját Gostipurna előtt. And Gostipurna is just standing there accepting it. Gostipurna meg csak ott áll és elfogadja. After a little while you could smell burning flesh. És egy idő után lehet érezni az égő hús szagát. So Ramanuja's disciples were there. És Ramanuja tanítványai ott vannak. They were becoming very disturbed. És ők kezdenek nagyon kibukni. But they thought,
It's our Param Gurudev. De hát gondolják, hogy hát ez a Param Gurudevánk. I can't say anything or I'll go to hell. Nem mondhatok semmit, különben pokolra megyek. Finally, one of Ramanuja's disciples couldn't tolerate it. Végül Ramanujának az egyik tanítványa nem tudta elviselni tovább a And he helyzetet, chastised Gostipurna, his Param Guru. és leszitta Gostipurnát, aki a Param Gurudevája volt. What are you doing? You let him up. He's burning. Mit csinálsz? Engedd már fel, hát ég a teste. And Gostipurna let Ramanuja up. És akkor Gostipurna felengedte Ramanuját, tehát hogy hagyta, hogy felálljon. And then Gostipurna turned to Ramanuja. És akkor Gostipurna odafordult And he Ramanujához, said, this disciple who chastised me, és azt mondta, hogy ez a tanítvány, aki leszidott engem, he's a real disciple. ő egy igazi tanítvány. You should keep him close to you. Tartsd magadhoz közel, He should cook for you. ő főzzön neked. Because he's not afraid even committing some offense to his Param Gurudev. Mert még attól sem fél, hogy a Param Gurudevája ellen sértést kövessen el. Of course, we should respect our Param Gurudev Természetesen tisztelnünk kell a Param as much as our Gurudevánkat, Gurudev. ugyanannyira, mint Gurudevánkat, But at the same time, my Gurudev is everything. de ugyanakkor a Gurudeván minden számomra. Guru Agri Patak Pujam. Don't worship someone else in front of my Gurudev. He may worship your Param Guru. Ne imádjunk valaki más, mint a Gurudevánkat, mondjuk a Param Gurudevánkat lehet imádni, But it's not appropriate to worship someone else in front of my Guru. de nem helyes más valakit imádni, mint Advaitam cha parityagat. We already spoke about this in a previous session. egy korábbi részben már beszéltünk erről, Advaitam Chat. Don't think that you're non-different from your Guru. Ne gondoljátok, hogy nem vagytok különbözőek a Gurutól. Now I am initiated. If you want to know something about Gaur Govinda Maharaj, you have to come to me. Most fel vagyok avatva, ha valamit Gaur Govinda Maharajról akartok tudni, akkor hozzám kell jönnötök. This is a joke. Ez vicc. Who am I and who is he? Ki vagyok én, és I ki got ő? some mercy. Kaptam egy kis But kegyet, advaitam cha parityagat. Don't think that now I'm initiated, I am Gurudev's representative. de ne gondoljátok, hogy most, hogy avatott lettem, Gurudev képviselője lettem. Diksham, Vyakyam, Prabhutvam cha, Guru Agri Vivarjayat. Don't give someone initiation in front of your Guru. Ne adjatok avatást valakinek a gurutok előtt. There's some exceptions. Vannak kivételek. If Guru gives you permission, it gives you an order. Ha a guru engedélyt vagy instrukciót ad neked erre. Radhanath Maharaj, he told Bhakti Vigyan Maharaj, I want you to initiate disciples. Például Radhanath Maharaj kifejezetten mondta Bhakti Vigyan Maharajnak, hogy azt akarom, hogy legyenek tanítványaid. Jayadvaita Maharaj told Kadambakana Maharaj, I want you to initiate disciples. Jayadvaita Maharaj is mondta Kadambakana Maharajnak, hogy legyenek tanítványaid. They have no choice. Akkor ott nincs választási Gurudev's lehetőségük, order. mert ez Gurudev utasítása. Nor should we give some explanation of Shastra in front of Gurudev, Ne magyarázzuk a sásztrát Gurudev előtt, or try to act like we're some big person in front of Gurudev. vagy próbáljunk úgy csinálni, mintha valami nagy személy lennénk Gurudev előtt. And then he quotes a verse from the Manusmriti, És aztán a Manusmritiből idéz egy verset, which I searched for. You see the little parentheses there. I couldn't find it. amit kerestem, de nem találtam, Anyway, but it's quoted in Hari Bhakti Vilas. de a Hari Bhakti Vilásban ott áll. Nodara red guru nama parokshamapi kevalam na chaivasyana kokvita gatti basana chestitam. I have it here. It's the next page. Yeah. Be careful, don't speak the name of your Gurudev. Legyetek óvatosak, hogy ne mondjátok Gurudev nevét. This is Vedic culture. Ez legalábbis a In védikus Vedic culture, kultúrában. the wife is not supposed to say the name of the husband. A védikus kultúrában a feleség nem mondja ki a férje nevét. Okay, we don't need any ISKCON Nazi police to watch, follow couples around and make sure the wife's not calling the husband by his name. Nem kell semmilyen iszkon náci rendőrség, hogy kövesse a házaspárokat, hogy a feleség mondja, vagy hogy ne mondja ki a férje nevét, But it's a principle of culture.
hanem csak egy ilyen kulturális elv, It's a principle of respect. a tisztelet elve. I don't say the name of my mother or my father. Nem mondom ki általában az édesanyám vagy édesapám nevét. My mother's name was Janice. Az én anyukámat Janice-nek hívták. I never ever went to her and said, "Hey Janice, can I talk to you for a minute?" Sosem mondtam neki, hogy figyelj Janice, beszélhetünk pár percet? It's wrong. Ez nem helyes, We should respect. hanem tiszteljük őt. Don't say the name of your guru. Ne mondd a Gurudevád nevét. I have a problem in this regard personally sometimes. Most ezzel kapcsolatban nekem személyesen van egy kis problémám néha. My problem is for many years I've been the MC in Mayapur for my Guru Maharaj's Tirobhav. Az a gondom, hogy sok éven keresztül én voltam így a ceremóniamester Mayapurban a Gurudevánk Tirobhaváján. As the MC, I want to treat all the guests who are coming in a very respectful way. Mint ceremóniamester szeretném az összes vendéget nagyon tiszteletteljesen üdvözölni, úgy tisztelettel bánni velük. I don't want to make them uncomfortable. Nem akarom, hogy kényelmetlenül érezzék And a lot magukat. of them are not disciples of my Guru Maharaj. És nagyon sokan közülük nem az én Guru Maharajom A lot tanítványai, of them are god brothers of my Guru Maharaj. és nagyon sokan az Isten testvérei. So what do I do? Akkor mit csinálok? I want to see the essence of things, not just the external rule. Nem csak a külsődleges szabályt szeretném látni, hanem a lényegét a So dolgoknak. sometimes I say my Guru Maharaj's name in that situation. És emiatt mondjuk ebben a helyzetben használom a Gurudevám nevét. Because I think it would be pleasing to him. Mert azt gondolom, hogy ez örömet szerezne neki. But I purposely mix it and I call him Gurudev sometimes too. De úgy direkt keverem, néha Gurudevának hívom. So he says that even if your Gurudev's not present, Tehát itt az áll, hogy még ha a Gurudevád nincs is jelen, don't imitate your guru. soha se utánozd őt. The way he talks, the way he walks. Ahogy megy, vagy ahogy beszél. And guru sanihite guruvadritam achai acharet. That if you see your Param Gurudev, the guru of your guru, you should give him the same respect you give to your guru. És ha látod a Param Gurudevádat, vagyis a lelki tanítómesteret tanítóját, akkor ugyanannyira tiszteld őt is, mint a Gurudat. And he says that even if your father or mother come before your Gurudev without permission from your guru, you shouldn't respect them in front of your guru. És az állít, hogy még hogyha az édesapád és édesanyád is jelenik meg a Gurudevád jelenlétében, akkor a guru engedélye nélkül ne tiszteld őket az ő jelenlétében. So we'll just go through these real quick. So our time's short now. Time's finished. Vége az időnek, úgyhogy most itt még nagyon gyorsan valamit csinálunk. What do you do then if someone comes to you and says, "Who's your guru?" Akkor mit csinálsz, hogyha valaki oda jön hozzád és megkérdezi, hogy ki a No. gurud? Gopayad Guru Matmana. Hari Bhakti Vilas also says you should hide your guru. Nem, a Hari Bhakti Vilasban az van, hogy Gopayad Gurut Átmanaha, I hogy won't say the name of my guru. rejtsem el a gurumat, nem mondom meg a nevét. Hari Bhakti Vilas also says I shouldn't say the name of my Gurudev. A Hari Bhakti Vilasban az is ott van, hogy nem mondjam ki a nevét. That's not the if someone asks you, Nem you ez a should cél. say. Ha valaki megkérdez, akkor But you természetesen should have mondod. so much respect for the name of your guru. De olyan sok tisztelettel bánj a gurudnak még a nevével You is. fold your hands, bow your head, and you say, "Oh, my Gurudev is Sri Srimad Gorgovinda Maharaj." You say his name only after Sri Srimad. Szóval olyan sok tiszteleted van a Gurudevádnak még a neve felé is, hogy imára kulcsolod a kezedet, meghajtod a fejedet, és csak ezután mondod úgy, hogy Sri Srimad Gorgovinda Maharaj. Pranava Shrishtato Nama Vishnu Shabdamanantaram. You fold your hands and say Om Vishnupad Sri Srimad. Vagy összekulcsolod imára a kezed, és úgy mondod, hogy Om Vishnupad, vagy Sri Srimad. A disciple should never give orders to Gurudev. A tanítvány soha se adjon utasításokat a Gurudevának, A disciple should never disobey the orders of his guru. és soha se legyen, hogy nem engedelmeskedik neki. A disciple
if I had time, I'd tell you some story about this. The disciple should never eat anything without it being first offered to Gurudev. Hát erről mondanék egy-két történetet, ha lenne időnk, de sohasem egyen a tanítvány abból, amit még nem ajánlott fel Gurudévának. Looks like it got truncated. A disciple, wherever, if by chance he meets his Gurudev, he or she. If by chance a disciple meets hogyha véletlenül találkozik a tanítvány a gurujával, véletlenül, they should offer obeisances akkor ajánlják a every holdulatukat time they see their guru. minden alkalommal, amikor látják Gurudévát. And they shouldn't sit down in an asana or lie down in front of Gurudev. És sohasem üljenek le ászanára, vagy feküdjenek le Gurudév előtt. Again, we should understand the essence of rules. Ennek is ugye a lényegét értsük meg. If you go to visit your Guru Maharaj in his ashram, his home, Hogyha elmész a Gurudévád otthonába, az ásramájába, you don't sit down until he tells you, gives you a seat. nem ülsz le addig, amíg ő nem kínál ülőhellyel. But it doesn't mean that when Gurudev comes in to give class, that everybody stands and nobody sits down. De nem azt jelenti, hogyha Gurudév bejön leckét tartani, és mindenki ugye feláll üdvözölni, akkor utána senki nem ülhet le. These are some of the principles of respect to Guru. Ez néhány a Guru tiszteletének elvei közül. The basic principle being that we see Guru as a manifestation of Krishna. A legfontosabb elv itt az, hogy Gurut Krishna megnyilvánulásának And we látjuk. should never treat Gurudev like an ordinary person. És sohasem bánjunk vele úgy, mint egy közönséges lénnyel. So tomorrow we have a special song that I want to sing with everybody. That'll probably be most of our session. Holnap egy különleges bhajant szeretnék énekelni mindenkivel. Valószínű, hogy ez lesz a legnagyobb része. Which we translated some years ago from Bengali into English. Ez egy bengáli dal, amit egy pár évvel ezelőtt lefordítottunk angolra. Which you won't find anywhere else. Amit sehol máshol nem találtok But majd. it speaks about what is Guru and how a disciple should behave toward Guru. Arról beszél, hogy ki a guru, és hogyan viselkedjen a tanítvány a guru felé. So we'll continue that tomorrow. Ezzel folytatjuk holnap. And I want to thank everybody again. És köszönöm mindenkinek még Especially egyszer. Bhakti Padmaraj and Gauramani Prabhu and Garutama and all the devotees here for being so kind to us. Madhupati Prabhu. Főleg ezeknek a baktáknak. Bhakti Padmarajnak, Gauramani Prabhunak, Gautama Prabhunak, Madhupati Prabhunak, és az összes baktának. He gives me cookies sometimes. Ő ad nekem sütit. Mi az, They're kekszet? really good. So if anybody has any questions or comments, you can come and speak to me afterwards. So Afterwards. yeah, we have to stop right now. Ha van valakinek kérdése, akkor majd a lecke után légy szíves, gyertek oda személyesen, mert most idő van, menni kell. Shri Shri Dwal Nitai Vijay Gauranga Ke, Srila Prabhupada Ke, Gaur Premanande, Vancha Kalpadarubis, Chakripa Sindhubhye, Vichapatitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Ananda Koti Vaishnavendaki. Srila Prabhupada. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda